Még mindig nem játszottunk jól, ez a 6. meccsünk, egyszer csak jól fogunk játszani, de az a küzdőszellem, amit ma is bemutattak a srácok, ugye az a mi erősségünk, meghozta a gyümölcsét, tehát tényleg odafigyelnek azért, megpróbálják, el van mondva azért, hogy mit csinálják, nem azt csinálják, de akkor is utána hihetetlen energiát kell sajnos mozgósítanunk azért, hogy hozzuk a meccset. Ez a mai mérkőzés, ez nagyon-nagyon fontos volt számunkra. Tehát abban, hogy a tabellán ott ragadjunk, ahol én szerettem volna, meg hát a csapat is, ahhoz ez kellett. Ma nyögven nyelős volt, vannak ilyen meccsek is. Tehát előre lehet tudni, hogy lesznek olyan meccsfordító pillanatok, amivel lehet zárni egy meccset, vagy esetleg meg lehet nyerni. Ezekre kell a mérkőzés előtt készülni, és ezekben a pillanatokban kell 100%-ig ott lenni. Olyanok vagyunk, igen, hogy a nyakunkon a kés, akkor teljesítünk a legjobban, de azt kell látni, hogy nem fog ez így menni az idény végéig, nem fogunk minden ilyen kiélezett meccset megnyerni, ezért lenne szükség arra, hogy korábban eldöntsük a mérkőzéseket.